A DJI Osmo Action egy remek akciókamera, aminek a beépített mikrofonja is kiváló. De kültéri használat esetén már-már túlérzékenynek is bizonyulhat, éppen ebből kifolyólag szükséges lehet ilyenkor esetleg egy külső mikrofon csatlakoztatására, viszont ehhez szükséges egy USB-C-s mikrofon adapter, amit jelen esetben ehhez a kamerához egyedül talán a Cyanova nevezetű cég gyárt, amit Magyarországon körülbelül ilyen 13 000 forintos nagyságrendben elérhető. Sokat gondolkodtam azon az elmúlt időszakban, amióta megvan ez a kamera, hogy vásárolok én is egy ilyen adaptert, hogy a külső felvételeknek a hangminősége úgymond sokkal jobbá váljon. De aztán úgy döntöttem, hogy inkább legyártom magamnak, hiszen nem lehet olyan bonyolult két csatlakozó összekötése. Úgyhogy ebből kifolyólag neki is láttam a perifériák összegyűjtésének, és ezek meg is vannak. A kapcsolási rajz gyakorlatilag mindenki számára elérhető az interneten, de én is majd itt a videó alatt a leírásba be fogom linkelni az összes alkatrésznek az elérhetőségét. Úgyhogy gyakorlatilag itt már csak egy dolog van hátra, hogy összeállítsuk. Sziasztok, üdvözlök mindenkit, Gábor vagyok az Autós Navitól, és a mai nap nem mást fogunk csinálni, mint az Osmo Action-höz mikrofon adaptert fogunk gyártani. Úgyhogy tartsatok velem ma is, iratkozzatok fel már most YouTube csatornánkra, és vágjuk bele! Nos, tehát a perifériák, az összes, ami ehhez a projekthez szükséges, durván 2000 forintért elérhető. Kell hozzá egy USB-C dugó, praktikusan egy olyan verzió, ami forrasztható fejjel rendelkezik, tehát nem csak ezekre a mikrotüskékre kell ráforrasztanunk a kábeleket majd, hanem egy normálisan elérhető, forrasztható fejjel rendelkezik. Kell hozzá egy sztereó 3,5 mm-es jack ajzat, ez lehet gyakorlatilag többféle, itt van számos alternatíva, ami a rendelkezésünkre áll. Itt ezt nekünk kell eldöntenünk, illetve egybe sajnos nincsen, de külön-külön elérhetők ennek megfelelő kis műanyag házak, burkolatok. Ugye ez egy dobozka, illetve egy kiegészítő doboz, az, hogy ez miért kell, ezt mindjárt elmondom. Úgyhogy ezek az alkatrészek gyakorlatilag némi vezeték az, amire szükségünk lehet ehhez, és ezeket össze kell állítani. Most én elmondom, hogy csináltam már egy teszt verziót, de hát ez még egy eléggé ilyen butácska megoldás. Ez egy USB-C dugó, rá van taknyolva olyan meleg ragasztóval ez a 3,5-es jack ajzat. Egyébként tök jól működik, tehát már ez is egy működő dolog, de egy baja van, ha a tokkal használjuk magát ezt az adaptert, akkor nem ér be. Ugyanis a toknak van egy plusz vastagsága, maga az USB-C ajzat a készülék oldalán az relatíve mélyen fekszik. Ez egyébként sok youtuber elmondása szerint a Cyanovának is egy adapter jellegű problémája volt, hiszen sok esetben nem ért be megfelelően, vagy hol működött, hol nem maga ez a kis adapter. Ilyenkor az elejéből le kellett venni magából abból a műanyag felületből egy pici réteget, és akkor ért be tökéletesen, hogy megfelelő legyen a csatlakozás, és felismerje magát a mikrofon csatlakoztatást az eszköz. Úgyhogy ebből kifolyólag van szükségünk erre a kis műanyag kockára, hiszen ez fogja nekünk biztosítani, hogy a megfelelő mélységbe kerüljön a dugó,
Ezt beállíthatjuk egyébként ehhez a tokhoz, ez a gyári tokja, de lehet más gyártóktól is különböző tokokat ehhez kapni, ugye van ilyen csatlakozási lehetőség, olyan csatlakozási lehetőség. Tehát itt a számunkra ez úgymond egy lehetőség, hogy itt magunknak, ha megcsináljuk, akkor beállíthatjuk magát a mélységét ennek a felületnek, és ugye ebbe fog beleépülni majd az USB-C dugónk, tehát ezen keresztül fogjuk tudni majd csatlakoztatni a kamerához. Úgyhogy én már elkészítettem magát ezt az adaptert, de ennek a folyamatát, hogy ez hogy készül el, ezt mindjárt megmutatom. Úgyhogy ez hasonló egyébként a Cyanovának az adapteréhez, ugye itt van a végében a 3,5-es jack ajzat, itt van maga az USB-C dugó, ezt már bele is illesztettük a kamerába, egyébként hibátlanul működik. Letesztelni még kint nem teszteltem le, úgyhogy ez majd a videó végére marad, hogy milyen hangminőséget tud garantálni. Tehát most megmutatom mindjárt az összeállítás folyamatát, ugye én ezt már elkészítettem, ezt felvettem videóra, úgyhogy ezt gyorsan megmutatom nektek, hogy ez hogy is áll össze, és utána meglátjuk, hogy valójában hogy is működik ez a való életben. Úgyhogy iratkozzatok fel még mindig YouTube csatornánkra, és mutatom, hogy hogy készült maga a csatlakozó. És az egész folyamat legnagyobb kihívását talán a műanyag dobozka összeállításában láthatjuk, hiszen itt azért pontosan kell, hogy illeszkedjen a kamera oldalába maga ez a csatlakozó, és rengeteget kell mérni, próbálni, reszelgetni az illeszkedésnek a megfelelő pozícióját illetően. Úgyhogy először is az USB dugó fogadásra hivatott kisebb dobozkát kell úgy kialakítanunk, hogy azon a kivágás az USB-C dugónak a fogadására pontosan illeszkedjen. Erre azért van szükség, hiszen magának ennek az USB-C dugónak ennek van egy icipici pereme, és ennek a peremnek lesz a feladata, hogy megakadályozza, hogy előrefelé ki tudjon csúszni a házból maga a dugó. Ennek belülről kell majd ugye biztosítani ezt a funkciót, és itt álljunk meg egy picikét. Az interneten szerencsére számos bekötési rajzot találhatunk a USB-C csatlakozóról, tehát hogyha megnézzük, akkor gyakorlatilag tényleg rengeteg van, de nézzük az elsők közül ezt, majd ezt, és láthatjuk, hogy gyakorlatilag ez a csatlakozó bekötése, ami alapján egy elektronikában jártas ember kvázi már meg is tudná csinálni a bekötését, de ez alapvetően egy általános rajz, tehát ez önmagában a DJI bekötését nem takarja, tehát erről ugye nyilván nem fogunk találni publikus bekötési rajzot, de nagyjából már az audio bemenetek és az összes többi perifériának a bekötési lehetősége az már ez alapján adott. Ez a csatlakozó, amit ugye sikerült beszereznünk, ez rendelkezik forrasztási pontokkal itt a felületén, tehát pont abból kifolyólag, hogy ne ezekre a mikrotüskékre kelljen nekünk rettentő bonyolultan, úgymond forrasztásokat végeznünk, hiszen ilyen pici pákák nem feltétlenül állnak rendelkezésre a normál háztartásokban. Éppen ezért ez egy segítség lehet mindenkinek, hogy ha ezt a fajta csatlakozót vásárolja, akkor itt könnyebben tudja egy nagyobb forrasztási szemekre elvégezni a forrasztásokat. Viszont itt arra kell nagyon-nagyon figyelnünk, hogy ennek a panelnak kettő oldala van. Van egy A oldala, meg egy B oldala. Hivatalosan az USB-C csatlakozók esetében az A és a B oldalnak szimmetrikusnak kellene, hogy legyen, hiszen ez biztosítaná azt, hogy akár így dugjuk be a csatlakozót, a töltés, az összes funkció úgymond, amit egy ilyen csatlakozóval, mikrofon, fülhallgató, kutyafüle, mi egymás, amit elérhetünk, ezek
akár így, akár úgy dugjuk be, működnek. Ennél a csatlakozónál meg kell különböztetnünk az A és a B oldalt. Az A oldalra fognak kerülni a forrasztásainknak, tehát a bekötendő kábeleknek a nagy része, és amit meg kell jegyeznem, hogy meg kell számolnunk azt, hogy hány pin a csatlakozónak a lába, ami erre a panelra felmegy. Mert bizonyos kontaktok nem azonos számú pontokra csatlakoznak, tehát itt mondjuk az audio bemenete ennek a csatlakozónak az a 6-os és a 7-es pinje lesz a micro USB csatlakozónak, viszont a 6-os és a 7-es pin az nem a 6-os és a 7-es forrasztási pontra megy, hanem a 3-asra és a 4-esre, mert ezen a kicsi kis forrasztós panelon úgy vannak kialakítva a felületek, hogy nem azonos mennyiségű forpont van, mint ahány lába ennek a csatlakozónak. Itt ez azért lényeges, mert a B oldalon például a 6-os és a 7-es pont konkrétan nincs bekötve. Tehát ott nem tudná, ha oda forrasztanánk, nem tudná fogadni az audio jeleket a külső eszköztől. Úgyhogy ezeket mindenképpen meg kell néznünk, és detektálnunk kell, le kell számolnunk, hogy pontosan melyik láb, egyébként látszanak a panelon nagyon-nagyon picik, de látszanak azok a fólia felületek, amik összekötik a különböző lábakat a különböző forrasztási pontokkal. Ha esetleg van olyan vékony tüskejű multiméterünk, akkor ki tudjuk gyakorlatilag sípoltatni, illetve ki tudjuk ilyen rövid zármérésben mérni azt, hogy mit hova kell csatlakoztatnunk. Úgyhogy erre nagyon-nagyon kell figyelnünk. A másik pedig, hogy A és B oldala van, ahhoz, hogy a kamera felismerje azt, hogy mikrofon van rácsatlakoztatva, kell neki egy vezérlést kapcsolnunk, mert magától, ha csak simán az audio jobb és bal oldalt rákötjük, attól még nem fog a mikrofonunk feléledni, illetve maga a mikrofonnak a detekt része a kamerán, hanem két forrasztási pontot gyakorlatilag rövidre kell zárnunk. Ez a panelon, a A oldalon azt hiszem, hogy a 8-as és a B oldalon az 5-ös pin, de ezt is ugye alul le fogom írni. Ha ezt a rövid zárat már beforrasztottuk és bedugjuk a kameránkba, csak így teljesen pucéran ezt a csatlakozót, akkor meg kell jelenjen a kamerán a mikrofon jelzés. Úgyhogy ezt majd megmutatom, hogy hogy is néz ki valójában. És gyakorlatilag innentől kezdve tényleg ezeknek a dolgoknak a tudatában csak rá kell forrasztanunk gyakorlatilag 4 vezetéket erre a csatlakozóra, és ezt a 4 vezetéket, ugye egyet az átkötésre, a másik 3 pedig lesz a jobb és a bal oldal, valamint ennek egy negatívja, és ezeket kell majd a végén a jack ajzatunkra ráforrasztanunk, úgyhogy a színeket érdemes megjelölni. Én egyébként ilyen relatíve vékony RF kábeleket használtam, profán egyszerűséggel gyakorlatilag megfogtam egy HDMI általam sose használt kábelt, ami tényleg semmire nem jó szerintem, de mindegy, és levágtam, és ennek megfelelő árnyékolású, megfelelő keresztmetszetűk a vezetékei ahhoz, hogy az egész dolog működjön. Törekednünk kell arra is, hogy minél rövidebbek legyenek ezek a vezetékek, hiszen minél hosszabb a vezeték, annál több zajt gyűjt be a mikrofonunktól függetlenül az egész csatlakozó. Tehát nem véletlenül csinálta a Scianova is olyan picikére, valószínűleg abban ugye nem láttam még, nem szedtem szét azt a csatlakozót, de valószínűleg ott nyáklappal oldották meg ezt a kérdést, hiszen ott vannak olyan csatlakozók, amiket fóliára lehet forrasztani, gépi megoldással, tehát ott az egy professzionálisabb megoldás, de ha olcsót akarunk és magunknak akarunk valami maradandót gyártani, akkor ez még egy teljesen jó alternatíva lehet. Úgyhogy haladjunk. Akár összeforrasszuk az USB-C ajzatunkat a jack ajzatnak a forrasztási pontjaival így lengőbe. Nyilván meg kell mérnünk azt, hogy milyen hosszúságú legyen a dobozba tényleg, hogyha erre a rövidségre úgymond figyelni szeretnénk. Tényleg csak annyi kábel legyen benne, amennyire szükségünk van. És hogyha ez megvan, akkor meleg ragasztóval gyakorlatilag
bele kell olvasztanunk, illetve bele kell ragasztanunk, vagy lehet mondjuk ezt akár pillanatragasztóval is, kinek milyen áll rendelkezésre, de praktikusnak tartalom azt inkább, hogy egy melegragasztóval az USB-C dugót belemelegítjük a kisebbik kockába, a kisebbik kockát utána berakjuk a műanyagházba, és a műanyagházba gyakorlatilag ugyanezt a kis kockát belegragasztóval körberagasztjuk. Egy dologra kell figyelnünk, mégpedig arra, hogy a házból nagyon ne folyjon ki a melegragasztó, hogyha nem probléma, mert vannak ennek a doboznak az oldalán olyan vájatok, ami hogyha melegragasztóval megterítődik, akkor nem záródik rendesen a doboz oldala. Úgyhogy azt utána nyilván macerász cikkével vagy valamivel onnan ki kell kapirgálnunk, ami lehet, hogy időigényesebb munka, úgyhogy erre mindenképpen érdemes figyelni. Ha ez megvan, akkor a dobozkához kapott 2 csavarral gyakorlatilag össze kell csak csavaroznunk az egész rendszert, és már el is készült a dobozunk. Maga a csatlakozó, úgyhogy megfoghatjuk, itt van, kézben, nincs más hátra, mint előre, ki kell próbálnunk egy külső mikrofonnal. Úgyhogy most kimegyünk, és külső területen megmutatom, hogy működik egyrészt a kamera a saját mikrofonjával, hogy legyen összehasonlítási alap, majd az adapter segítségével nekem van ilyen Rode Wireless Go nevezetű kis mikrofonom, van külső mikrofon, tehát egy ilyen csiptetős mikrofon még plusz hozzá, úgyhogy lássuk, hogy valójában mit is csináltunk. Nos, ez a DJI Osmo Action kamerának a saját mikrofonjának a tesztje. A háttérben csobogó, tehát ilyen tavi csobogónak a hangja szerintem hallatszik. Úgyhogy ez egy jó példa lehet arra, hogy milyen külső zajok azok, amik esetlegesen befolyásolhatják a hangminőséget. Úgyhogy most kipróbáljuk a mikrofonadapterrel és a Wireless Go a Rode mikrofonnal. Ez most a Rode Wireless Go-nak a hangja. Most még itt van a kezemben a kamera tartóval, de mindjárt egy kicsit magamtól távolabb elviszem, és akkor ott látható lesz, hogy gyakorlatilag egy nagyobb távolságból úgymond milyen a hangzása egy ilyen vezeték nélküli rendszer esetében. Úgyhogy most egy kicsit arrébb rakjuk. Most körülbelül egy ilyen 2 méterre vagyok, vagy ülök a kamerától, és vizes lett a hátsó ferpályam. Nagyszerű. Na mindegy, a lényeg az, hogy a hangját így is lehet tesztelni, úgyhogy most egy kicsikét tovább megyünk, és kiegészítő mikrofont csatlakoztatunk erre a rendszerre, egy ilyen csiptetőset, és így is meghallgathatjuk, hogy mit változik, ha változik a hang. Ez most a Wireless Go-ra csatlakoztatott külső csiptetős mikrofonnak a hangja, úgyhogy most távolabb megyek, és meghallgatjuk azt, hogy is működik ez az egész rendszer, mennyire lesz jó a hangja, vagy mennyire változott meg a hangja. Ez most a Wireless Go csiptetős kiegészítő mikrofonnal kiegészítve, úgyhogy ennek a hangminősége az, amit most hallhattok. Én azt gondolom, hogy ezek a tesztek nagyjából fedik azt, ami egy környezetben lehet, madárcsicsergéstől kezdve szél, a háttérben valahol kopácsolnak a munkások, építkezés van, úgyhogy nem tudom, hogy ezek a környezeti zajok, ezek mennyire jelennek meg egy ilyen külső mikrofon rácsatlakozásával, de a belső mikrofon, tehát a DJI Osmo-nak a saját mikrofonjával abszolút hallhatók ezek a környezeti zajok. Én ezért nem szeretem a belső mikrofonját egyébként kültérbe használni. Egyébként rettentő érzékeny, tehát egy
gagyi akciókamerához képest, amit egyébként megnézhettek a korábbi videónkban, akkor ahhoz képest gyakorlatilag 100-szor jobb, de az igazság az, hogy külső mikrofonnal szerintem mindenképpen sokkal-sokkal jobb a hangja. Amióta megvan ez az akciókamera, az alatt a néhány hónap alatt már elég sokszor foglalkoztatott az a gondolat, hogy ezt a külső mikrofon csatlakoztatási kérdést valahogy oldjuk meg. Én is vásároltam ilyen csodálatos kábeleket, amik gyakorlatilag pénzkidobás, mert gyakorlatilag ennél a kameránál, vagy ennél az eszköznél nem működik, lehet, hogy egy telefonnál tök jó, de itt ez kuka. Számos olyan adaptert kipróbáltam, ami elvileg, és hangsúlyozom, elvileg erre hivatott lenne, tehát kimondottan mikrofon, fülhallgató, csatlakozó, USB-C-vel, egy szép kis dobozka van rajta, de nem működik. Egyedül ez a Cyanoves verzió az, ami használható, illetve, mint ahogy a tesztek alapján hallható volt, ez a modulka, amit saját magunknak megcsinálunk, ez az, ami működik ezzel a kamerával, teljesen jól használható. Ha távolabbról szeretnénk használni, akkor egy ilyen vezeték nélküli mikrofon verzióval én azt gondolom, hogy egy tökéletes hangzást érhetünk el, legyen az kültéren, autóban, stúdióban, irodában, bárhol. Úgyhogy erre gyakorlatilag nem kell sok idő, tehát most én, hogyha nem egyszerre csináltam, mint ahogy a képeken látszott, hanem több fázisban, ahogy időm engedte, úgy raktam össze magát ezt az egész adaptert, de alapvetően, hogyha most összeadjuk, akkor egy 1,5 órás kis túra ez az életünkből, és simán legyártottunk magunknak valamit, ami talán egy maradandó értéket adhat nekünk. Úgyhogy én azt gondolom, hogy mindenkinek megéri egy picikét foglalkozni, főleg, hogyha van affinitása arra, hogy szeret magának barkácsolni, meg hát természetesen ugye a hozzávaló segédeszközök, szerszámok is rendelkezésre állnak. Úgyhogy én nagyon remélem, hogy tetszett a videónk, és inspirációt kaptatok a látottak alapján. Kérlek benneteket, iratkozzatok fel még mindig YouTube csatornánkra, lájkoljátok Facebook oldalunkat, megtaláltok még mindig az Instagramon is, úgyhogy hamarosabb újabb techni videóval fogunk jelentkezni. Addig is nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket, további szép napot, szevasztok!